Sziasztok! Késélezésbe fogunk kezdeni, méghozzá egy olyan eszközzel, ami nem egészen 2 euró. Na persze nem a legjobb, legdrágább késemet fogom ugye erre a feladatra befogni, hanem a kategóriájának ugye a győztesét, méghozzá a gagyi kategóriának a győztesét. Mutatom nektek, hogy miért. Nos, hát íme ugye a hamis kerámia kés, ami elvileg kerámia bevonatos késként volt árusítva, és mondanom sem kell, hogy annyira gagyi az egész, hogy gyakorlatilag ugye az éle sem ment el, ugyanis pillanatok alatt elkezdte ledobni ezt a nem kerámiát, hanem ugye festék bevonatot, mert ez szerintem festék, és gyakorlatilag ez egy tök használhatatlan eszközzé vált ugye a konyhában. Ráadásul ez az él, amit ennek a késnek ugye adtak, ez ugye szintén hozzájárul ahhoz, hogy a gagyi kategóriának a győztese legyen ez a kés. Na, ezt a kést fogom megélezni, először is ugye helyrehozni, megélezni és használhatóvá tenni ugye ebben a videóban. Ráadásul egy olyan eszközzel, ami szóval 1000 forint alatti eszköz, nagyjából ilyen 2 eurós összegnek felel meg egyébként. Ugye attól függ, hogy hol veszi meg az ember, mert valószínűleg tényleg meg lehet venni 2 euróért. És ugye ez Extol Craft márkájú, és kimondottan kés és olló élezőként van ugye beállítva ez az eszköz, amit ugye fúrógépbe fogva lehet használni. Ugye az, hogy akus fúró vagy esetleg kézi fúró, az gyakorlatilag mindegy, viszont hogyha valaki neki szeretne állni ezzel ollót élezni, akkor mindenképp javaslom egy fix helyre rögzített fúrógépnek a használatát. Na de maradjunk ugye a kés élezésnél. Ugye azért jó ez az eszköz egyébként, mert tényleg ez a szinte bárki tudja használni, úgyhogy olyan hatalmas nagy kézügyesség nem kell hozzá. Alapvetően ugye úgy működik, hogy be van fogva a fúrógépbe, ez ugye forog, oda szépen bele van rakva a kés, és ugye ez így szépen el van húzva, és úgy fogja ezt megköszörülni. Egyébként az rugós, úgyhogy ez a kő, ez képes eltávolodni egymástól. Hát meglátjuk majd, hogy mekkora szerepe lesz ennek az egésznek, meg hogy nem elhullik-e szét az első alkalommal. Gondolom mindenki ismeri ugye a YouTube-ról azt a fajta trükköt, amikor 2 darab ilyen lamellás korongot így szembe fordítanak egymáshoz, és ugye kés élező 5 perc alatt vagy 10 perc alatt. Hát én átgondoltam ezt az egészet, hogy gyakorlatilag egy ilyennek az összerakása szerintem, ha megvan minden eszközöd, akkor talán egy fél órát vesz igénybe, de gyakorlatilag azokat be is kéne szerezni. Aztán nem hinném, hogy minden egyes műhelyben van megfelelő átmérőjű cső, meg minden, úgyhogy szerintem egyébként az olcsó élezők közül ugye ez az, ami még szerintem ennél is olcsóbb. Igaz, sokan ilyen ledobott lamellás korongokat mutatnak be, meg láttam olyat is, hogy simán egy ilyen lamellás koronggal élez, úgyhogy be van fogva sarokcsiszolóba, és akkor ilyen szép finom mozdulatokkal meg lehet csinálni egyébként, de most ez az eszköz. Ez az eszköz lesz ugye a célpontban, illetve ez a szarkés. Hogy mivel fogunk kezdeni, először is egy sima hagyományos szikével megpróbálom ugye a festéknek a nagyját eltávolítani. Ami nagyon úgy néz ki, hogy menni is fog egyébként.
Most, hogy meg vagyok a nagyjából ugye a festéknek az eltávolításával, most a maradékát is el fogom távolítani, hiszen gondolom senkinek nem hiányzik az, hogy a kajájába festék menjen. Teljesen mindegy, hogy ő maga készíti, vagy mást elé rakod oda. Szerintem a festéket megzabálni nem egy elegáns dolog. Jut eszembe, kimaradt egy vágáspróba. Én még csak a festéket kotoltam le. Na, most egy ilyen kartonpapírt ezzel a késsel ennyi idő volt elvágni. Na most nézzük meg, milyen az, amikor tényleg valami éles dologgal állunk neki. Itt van nekem egy szike. Ugyanúgy kihúzom, mint a hosszú pengés késünket. Ez a vad új szike. Na, ez körülbelül ilyen elvágni. Egy szikével. Na most a kettő közötti állapotot kéne elérni, ezzel a késélezővel egyébként. És ugyanezen a papíron fogom majd ugye kipróbálni. Ugyanis a festék nagy részét ugye multi csiszolóval fogom lecsiszolni, vagy hát a maradék részét. És miért volt nálam szike? Azért, mert meg akartam bontani ezt, és persze elraktam, mielőtt megbontottam volna. Na szóval, elő lett készítve ugye a késünk, most már nincsen rajta festék egy deka sem. Szeretnél beélesedni, ugye? Úgy látszik, ehhez dolgoznom kell. Ilyen az, amikor nincsen rajta már ugye a festék, ugyanaz a penge még mindig. És akkor most jön nekünk ugye az akkumulátoros fúró, amibe szépen bele fogjuk fogni ezt a köszörű korongot. Jól meghúzzuk, nehogy elröpüljön. Annyira nem játszik egyébként, mint amire számítottam. És ugye az a lényeg, hogy nem felénk fog pörögni, hanem ellenkező irányba. Aztán, ami néhány videóból ugye kimarad, egy elég érdekes összetevő ugye a recepthez, a la Wasser, azaz ugye a víz, ami ugye a hűtéshez kellene, mert hát ugye akármilyen köszörülési munkát végzünk egy pengén, ha az él felmelegszik, onnantól kezdve megváltozik ugye az anyagnak a tulajdonsága, lehet bármilyen tökéletes penge anyaga, akkor is az él az tönkre fog menni, hogyha el van égetve. Amit én még tenni fogok, hogy szépen így eltolom oldalra, hogyha esetleg a kő robbanás miatt, vagy esetleg bármilyen probléma miatt szétugrik, akkor ne az én képemben landoljon. És ugye ellenkezőleg forog, az a lényeg, hogy szépen bele fogjuk rakni ezt a pengét, és megpróbáljuk szépen egyenletes mozdulatokkal végighúzni. Nem bele tolni, mint az állat, hanem éppen ott csak egy picit ráengedni. És ugye néha adunk neki egy kis hűtést, természetesen hideg a víz. Amúgy egyébként patent lesz a cucc. Mutatok egy köztes állapotot.
Annyi egyébként, hogy ez egy kicsit így meredekebb szögű, ugye, mint az eredetileg kialakított szög, tehát nem lesz annyira elvékonyítva a penge. Nyilván vágásra egyébként alkalmas lesz így is. Tulajdonképpen ugye a penge élezésének a végére értem, már ami ezt a húzogatást ugye jelenti. Mindjárt meg fogom mutatni egyébként, hogy mi történt ezzel a pengével. Egyébként sokkal jobb lett, mint amire számítottam. Na, itt lehetett látni, hogy a végén még egy minimálisan bennmaradtak ugye azok a kis beköszödülések, ugye, amik ilyen fogakat jelentettek, meg hát ugye itt a végén, ugye a pengének ez a része, ahol itt a nyélnél van, na ez nem lett tökéletes. Na most ezt próbáljuk egy kicsit ugye a tökéletes irányába alakítani. Tökéletes valószínűleg nem lesz soha, de azért tovább próbálkozunk vele. Na hát én itt a gépi élezésnek a végére értem, és nyilván lehetne még jobbat csinálni még ezzel a kütyűvel is, de nekem egyébként itt ért véget ugye a türelmem, meg ennyi időt szántam erre az egészre. Na nézzük meg közelről, hogy mégis hogy sikerült kialakítani ezt a pengét. Egész jól eltűntek egyébként a borlák. Talán ott még a végén van valami. Ugye a végét azt így sikerült kialakítani, ezen a felén így. És ugye itt alapvetően ugye az a probléma, de itt még jobban látszik, hogy gyakorlatilag ahogy megy az ív, és nem ér be ugye a kettő között középre, ott nem fogja ez a módszer szépen kialakítani ugye a pengét. Mivel egyébként ennek kisebb az átmérője, mint a lamellás korongnak, egyébként még mindig jobban ki lehet vele alakítani ezt a fajta nyelű pengét, ugye amikor a penge egy kicsit beljebb van a nyélnél, mint ugye a másik fajta variációval. Na most nézzük meg, hogy mennyire lett éles. Teljesen nem vágja át. Most egy kézzel kéne megfognom és elhúzni. Elvágja, de ez még mindig nem tökéletes. De ezzel a köszörűvel ennyire lehet kialakítani. Egyébként, hogyha valaki ránéz erre a pengére, akkor lehet látni, hogy azért hullámok vannak benne. És ettől a fajta késélezéstől, ettől a fajta megoldástól ennél többet nem is nagyon lehet várni. És most nézzük meg, hogy mennyire lehet ezzel borotválni. Ugye lehet látni, hogy valamit vitt, de azért ezt borotválásnak nem nagyon lehet nevezni. Na, itt ért véget ugye a móka mára, és meg fogom nektek mutatni a következő részbe, hogy egy ilyen köszörűvel megélezett késpengét hogyan lehet egy ősi, hagyományos módszerrel megfenni, még élesebbé tenni. Köszi, hogy megnéztétek, várjátok majd a következő részt, vagy fordítva, ti vártok majd a következő részre. Örülök neki, hogy itt voltatok, sziasztok!